Tengeri horgászat Misivel, sziasztok! Kicsit el voltam tűnve, elnézést, de hát nekem is kell egyéb más dolgokat csinálni. Na de csapjunk a lecsóba. Tudom, hogy mindenki igazából jobban szeret homokos tengerparton horgászni, akkor hova érdemes dobni, mit kell nézni egy adott vízterületen, jó? Úgyhogy mutatom nektek a tengert így oldalról, és akkor hát meg fogjátok érteni, bízok benne, úgyhogy nézzük meg. Látjátok? Szépen hullámzik a tenger, nem nagyon, csak egy kicsikét. Na, azt kell tudni, ahol habzik a tenger, mint például ott, ahol látjátok, mindjárt az ujjam, ott, ahol habzik, látjátok, az ott egy sekély rész. Lehet, hogy nincs messze a parttól, de az én célhalam, látjátok, hogy végig ott habzik. Az én célhalam igazából a doráda. Na, ott a doráda ott nem fog. Ott nem lesz a doráda. Látjátok, ott habzik. Ott inkább a lubina az, ami jobban fog menni. Úgyhogy ha horgásztok, nem kell messzire dobni, higgyétek el, mert tényleg kijön eddig a hal, főleg úgy, hogy most melegszik az időjárás. De arra a részt, amit ott mutattam nektek, ott azt a részt, ott azt, ahol habzik, ott a lubina fog enni. A doráda, az pedig ott lesz inkább, valamit megmutatni, igaz, kicsit távol van. Nem tudom, mennyire látjátok, hogy jött a hullám, ott a távolban, megmutatom majd nektek amúgy is. És ahol nincs ahol nem habzik, azt jelenti, hogy ott mélyebb a víz. Ez egy olyan útvonal a doráda számára, ahol jobban szeret táplálkozni. Ő a mélyebb vizeket szereti, úgyhogy ha elmentek, ne rögtön kapkodjatok, hogy most én el fogok menni, hanem inkább nézzétek meg azt, hogy hol van az a rész, ahol jön a hullám, aztán egyszer csak eltűnik, aztán megint, mert az ott egy mélyebb rész. Távolban egyébként jobban lehet azt látni. Azt a részt keresitek, hogyha doráddal akartok horgászni. Nagyon a távolban ott lehet látni egyébként, hogy milyen hosszan habzik a víz, az ott egy sekély rész. És hiába csak 10 vagy 20 méterre kéne dobni, szóval hiába, ez mit tudom, egy 20 méterre van a parttól, a lubina ebben az időszakban már ugye március lesz lassan, a lubina is, meg a doráda is jobban meg fog indulni. Melegszik az időjárás, melegszik a víz, jobban ki fog jönni a hal erre a partszakaszra. Úgyhogy azt tudom nektek javasolni, lubinára habzó része keressétek, azért ott szeret táplálkozni, még maga a doráda, az inkább a hullámnak az első részébe, ahol van az első hullám, ahol fogjátok mutatni. Ott van az első hullám, ahol megjelenik, próbálok nektek megnézni, ott, ahol megjön az első hullám, ő a mögött lesz. Na nektek azt a sávot kell megdobni. Mindig meg kell nézni, hogy hol van az első hullám. Hogy miért? Hát ugyebár, ahol jön a hullám, az egy sekélyebb rész, és ott elkezd a tenger fodrozódni. Ugye hullámzani. És akkor igazából ott nem lesz, de mögötte, ahol még mélyebb a víz, ott fog végigmenni a doráda. És ahol megint nem habzik, nincsen hullám, lehet látni, hogy hullám, semmi nincsen, aztán megint, na ő ott fog közlekedni a doráda. Mert nektek ezt a helyt kell mindig megkeresni. Ha ki is mentek, akkor próbáljátok meg kicsit megnyugodni, kicsit megnézni a vizet, hogy fú, hova kéne dobni. Mert ha kimentek, akkor az legyen, hogy most horgászok, azt nincsen semmi, meg nincsen sikerélmény. Ezt már átmentem ezen a szakaszon, de ha oda dobtok, akkor higgyétek el, egyik részre ez fog jönni, a másik részre pedig az fog jönni, hajad is milyen. Úgyhogy próbáltok meg, ha dorádára, az első hullám mögé, és a két hullám közt, hogyha van egy olyan rész, ahol megszűnik a hullám, az egy mélyebb rész. Vagy esetleg még azt lehet megnézni, hogy olyan helyen vagytok, apartmanban vagy szállodában, hogy rálátok a tengerre, hol vannak mélyebb foltok. Ugyebár akkor szoktunk mélyebb foltokat keresni, mikor a sziklás részről horgászol, mert az jobban benyúlik a tengerbe, azt jobban lehet látni. Kimegy az ember szabad szemre igazából napszöveggel, szerintem, hogyha ilyen újjá napszöveget hord, meg azt is hordjatok, akkor jobban lehet látni, hogy sziklás részen hol mélyebb a víz, oda kell inkább dobni. De viszont ahol még kiszoktam járni, az a mólós rész, amit már megadtam egy csomószor ilyen weboldal címeket, hol kell megnézni, ott megmutatja szépen, hogy hol van a tengerbe törés. Na ezt a Google Maps-szal, meg ezzel a másik weboldallal, ami a Garminnek az oldala, én ott azt a kettőt össze szoktam vetni, és próbálom nagyjából kimérni, hogy milyen távolságra van nekünk azok a mélyedések, azok a törések, mert itt is, mint édesvizen, törésen eszik a doráda.
ennyire egyszerű, csak elég kényes hal a doráda, mert nem mindegy, milyen szereléket használsz, milyen horgot használsz, milyen csajt használsz, napszakba, időszakba, mert keresni kell, ez keresőpeca. Persze vannak adott helyek, amit elmondtam, ott szeret szépen közlekedni, te azt szépen megtalálod, és akkor szépen fogja húzni a hal. De ha csak vágtába, mert tengeren vagyok, hú de faszad, hú de jó, akkor lófasz lesz meg esti fény. Tényleg egyébként. Úgyhogy ezt nézzétek, a hullámok elé kell dobni, legelső hullám elé, ha lubinát, akkor be a habzó vízbe, az ott lesz, ha 10 méteren van a habzó víz, 10 méteren, ha 20 méteren, 20 méteren, de persze nem mindig egy adott pontba dobjatok, azért próbálj keresgélni folyamatosan, mert ezt kereső horgászatnak hívják. Mindig keresni kell a halat. Itt nem metetsz be, itt nincs ilyen, mert már kérdeztétek, hogy mi van, ha betetsz. Hát, most mutatom, etes már be. Most hova? Hát, olyan áramlatok vannak, hogy úgy elviszi, mint a szél. Mivel fogsz betetni? Fél kilós pellet, mivel ekkora kukoricával? Vagy na. Lehet, hogy van ilyen, szerintem hülyeség. Na szóval, még egyszer, ott keresétek a halat. Ez a részeken. Úgyhogy a linkbe megadom, hogy hol kell megnézni a térképen. Mit tudom, van Google Maps, rámész, akkor felhozza, de külön be tudsz menni, ami sokkal jobb egyébként, mert több évre visszamenőleg benne vannak a régi képek is egyébként, a tengernek a hullámzásáért, ott is lehet látni, hogy hol vannak törések, rámész a Google Maps térképre. Na szóval, túl sokat pafáztam, menjetek horgászni, ha jó idő van otthon Magyarországon, itt nálunk Spanyolban 23 fok van, lehet menni, én is tervezek holnap után. Arra meg fogok jelentkezni, de majd kimegyünk a mólós részre, hogy ott mit kell keresni, jó? Úgyhogy a következő részben még jövök vissza, úgyhogy csekkoljatok, lájkoljatok, kövessetek be, meg mindenféle ilyesmi. Sziasztok!